Sok szeretettel köszöntöm a hallgatókat, szeretném önöket invitálni egy jó kis műsorra, méghozzá Bradányi Iván szerzői estre, amit a Kálmon Művelődési Házban tartunk. Ez Majdnem szerelem volt címmel. 2013. május 11-én szombaton 18 órai kezdett el. Válogatás az elmúlt évtizedek legsikeresebb szövegírójának slágereiből. Fellépnek Kovács Erzsi, Gyurkovics Zsuzsa, Berentei Péter, Endrődi Éva, Alex Tamás. A műsor természetesen Krizsán József vezeti. Van egy telefonszámunk is, ahol érdeklődhetnek a Kámóban. 282 97 36, mobilszámunkon 0620 910 616, itt Krizsán Józsefet kell majd keresni. Tehát még egyszer szeretném elmondani, hogy Bradányi Iván szerzőestet tartunk a Kálmó Művelődési Házban 2013. május 11-én szombaton 18 órai kezdettel. Ez Majdnem szerelem volt címmel. Válogatás az elmúlt évtizedek legsikeresebb szövegírójának slágereiből, és akik mindezt előadják, sztárvendégünk Kovács Erzsi, Gyurkovics Zsuzsa, Berentei Péter, Endrődi Éva, Alex Tamás, és aki a műsort vezeti, Krizsán József. Mindenkit nagy szeretettel várunk. Ne felejtsük el együtt ünnepelni Bradányi Ivánt. 2013. május 11. szombat 18 óra. Nincs más hátra, mint eljönni a Kálmóba.